Itt vagyok megint, és ez a GPZ550 felújításának az utolsó befejező epizódja, ugyanis a motor tegnap levizsgázott, elkészült, és azóta mentem vele, nem tudom, 100-valány kilométert, úgyhogy elkészült, működik, teljesen jó. Most itt egy dolgot el kell mondanom, ez egy lelki folyamat, amit én nem is gondoltam, hogy ez fog történni. Az, hogy én egy éve dolgozom ezen a motoron, és nekem ez egy olyan tárgy volt, ami egy ilyen munkadarab. Tehát én ebben a munkát láttam, azt, hogy ezzel el kell készülnöm, ezt ott meg kell csinálnom, ezt ott le kell festeni, meg kell húznom. Tehát olyan, mint amikor mondjuk az ember egy makettet épít, amin folyamatosan dolgozik, és akkor elkészülök, így fölteszi így a polcra, és akkor jöhet a következő. És én nem láttam ebbe a járművet. Tehát azt, hogy én így rá fogok ülni, és így menni fogok vele, így az erdőn, mezőn, mindenhol. Én ezt nem láttam benne, hogy én ezzel közlekedni fogok, mert csak a munkadarab volt nekem, és mikor elkészült, és ott állt, és akkor az volt, hogy így rá lehet ülni, és lehet vele menni. És ez, megmondom őszintén, hogy ez teljesen meglepett. ez egy fordulat volt ebben a dologban, hogy fú, hát hihetetlen. De hogy jutottam el idáig, akik követték, vagy nem követték a felújításnak az epizódjait, azoknak egy néhány gondolatban összefoglalnám, hogy mi is történt itt. Az egyik, hogy megkaptam egy kommentelőtől, hogy micsoda csöves vagyok, hogy a konyhában építem a blokkot, biztos a WC-be járok enni, meg ilyesmi. Lehet, hogy igaza van, de talán egy mentségemre szólja, hogy én erre nem voltam fölkészülve. Tehát én nem gondoltam, hogy nekem a blokkot szét kell majd szedni. Azt gondoltam, hogy majd valahogy letisztítom, és hogy lefújom. És ennyi. Én nem gondoltam, nem számítottam, tehát valahogy olyan optimizmussal álltam neki ennek a dolognak, hogy nem lesz ezzel ennyi meló, mint amennyi ezzel ténylegesen volt. És nekem nincsen se szakértelmem, sem helyem, meg egyéb ilyen semmi nem volt, de nem voltam felkészülve erre a munkára. Az a garázs, amiben végül összeraktam, az a város túlsó felén van, és se villany, se víz nincs ott, úgyhogy ha oda kimegyek, sötétedésig tudok dolgozni maximum, ha klotyóra kell mennem, vagy ilyesmi, akkor haza kell jönnöm, és mellesleg olyan kupi van ott, hogy eleinte belépni se lehetett, tehát azt a helyet is nekem úgy kellett megcsinálnom, hogy a motort oda be tudjam tolni, mert ez így, hát egy évekkel ezelőtti költözés során egy kisebb lakásba költöztem, és minden, ami ebben a kisebb lakásban nem fért be, azt csak oda behánytam így a sietségbe, és úgy, hogy majd ezeket egyszer majd összepakolom, meg kiszanálom, meg ilyesmi, ami nem történt meg. Tehát mindig voltak fontosabb dolgok, mint ott a város túlsó felében levő, garázsban levő rumlit ott összepakolni. Ez valahogy ez soha nem történt meg. Úgyhogy nem voltam fölkészülve a dologra. Hogy bevállalnám-e még egyszer, azt én nem tudom megmondani, mert most úgy vagyok fel, hogy nem. Tehát tök jó, hogy nincsenek féktárcsák a konyhai csurgatóban, meg hogy nem kell egy motorblokkot átugranom, hogyha a hűtőhöz oda akarok menni, meg ilyesmi, ezek itt tök jók, de magamat ismerve előbb-utóbb nyilván unatkozni fogok, és akkor valamit ki kell találni, valamit csinálni, úgyhogy biztos, hogy lesz valami más projekt a jövőben, de most még nem tudom, hogy mi. Na szóval nézzük, hogy mik is voltak az utolsó lépések az elkészülésig. Ahogy mondtam, hogy nagyon optimistán álltam a dologhoz az elején, nézzétek meg, hogy egy évvel ezelőtt, mikor elhoztuk a motort, hogy álltam a dolgokhoz, meg hogy honnan is indultunk ki. Na itt vagyunk, itt van a motor, és ha közelebb jössz, hát elég lepukkant állapotban van, teljes festést igényel majd, de ahogy onnantól kezdve, hogy a váz, tehát teljesen szét kell csontozni, az összes csövet, ha megnézed, az olajcsöveket ki kell majd cserélni, de a kipufogó jó állapotban van, remélhetőleg a motor belül jó állapotban van, meg fogom próbálni indítani, ülést át kell húzni nyilván, a műanyagok jók, ezeket elég nehéz ma már beszerezni, a gumi hátul legalábbis jó, elől is tűrhető. Hát festeni kell majd. Gyári index, visszapillantó tükör. Aztán meglátjuk, hogy boldogulunk vele. Megpróbálom beindítani, jó?
meglőtt valamivel, valamit rám lőtt. Benzint. Ide kilőtte. Csöpög belőle a benzin, karbió. Igen? Hogy így gyújtsuk fel. Oké. Van illata van benne. Hoppá! Ez 2 henger. Lesz vele meló. Én nem tudom, hogy örülök neki, vagy bajt vettem. Úgyhogy figyelj, ezen mindent festeni kell. A villákat, a vázat, nagyon gáz. Lehet, hogy egy új tank fog kelleni. Sok évet állt az a motor. Mit mondott? 10 kb? Aha. Nagyjából kész volt a motor, fönn volt a vezérlés, lehetett önindítozni, minden. Lehetett látni, működnek a dolgok, de beindítani nem tudtam még, mert nem volt fönn a karbi. És ezzel várnom kellett egy picit, nem készült videó, mert mindenről nem tudok videót csinálni, a beállításról csináltam néhány percet, a benzinszinteknek a beállítását ilyen átlátszó csővel oldottam meg, most ebben nem megyek, erről vannak videók, hogy ezek hogy készülnek el, nekem is ugyanígy készült el, de végül is elkészült. És föl kell tennem a karbit, ami nem egy bonyolult dolog, hogyha ezek az összekötő gumik, ezek puhák. Tehát ezeket ugye újat vettem, és puháknak kellett lenni. Ez néhány év alatt kővé keményedik, és akkor egy nagy szívás az egész, de nekem simán ment. Most, hogy fönn voltak a karbik, be lehetett indítani a motort. Úgyhogy fogtam egy műanyag palackot, egy átlátszó csövet, és elkezdtem indítózni. De eleinte nem történt semmi. Tudtam, hogy ha jó lenne minden, akkor már rég be kellett volna, hogy induljam, és gondoltam, hogy lehet, hogy a gyújtótrafokkal lesz a gond, ugyanis 2 van belőle, az egyik a 2 szélső 1-es és a 4-es hengerhez, a másik a 2-es és a 3-ashoz megy, és ezeknek a vezetékeit hát föl lehet cserélni. És megnéztem a kapcsolási rajzon, hogy melyik színű megy melyikhez, és valójában tényleg ez volt a helyzet, hogy fölcseréltem, úgyhogy átdugtam a 2 vezetéket, és megint megpróbáltam. Na úgyhogy nagy volt a boldogság, mert tehát ez, hogy délelőtt még csak egy doboz alkatrész, és délután meg már működik, életre kell, szívdobogás, tüzet köp, mit tudom én, ez fantasztikus dolog. Az első indítás ez mindig egy csodálatos dolog. De ugye fogtam egy csavarhúzót, és akkor be kellett állítgatnom, hogy legyen alapjárat, meg egyéb ilyen dolgok. Ég majd le az olaj mindenhonnan. Nagyon kemény, már füstöl. Nagyon jó, működik! Már kész van a motor, működik. Ugye múltkor be is indítottam, meg mentem is vele. Az volt a gond, hogy a benzincsap viszont csöpögött. Úgyhogy ezt leszettem, és hazavittem megcsinálni, majd mindjárt megmutatom. És ami még van ezen, kellenek első indexek, meg valamiért a hátsó sem működik, azt majd meg kell néznem, hogy miért. Az első fék még, amit meg kell csinálnom, ugye látható, hogy még nem vettem új féktárcsát, ez majd a következő havi fizuból. Meg vannak az új fékcsövek, meg ilyesmi, úgyhogy fel kell tölteni fékolajjal, és ez megvan. És az ülést kell áthúzatnom, vagy új ülést kell vennem, mert hát ez sajnos ez ilyen. Amit meg kell még csinálnom, itt van egy ilyen műanyag fedél, amiben a visszajelző lámpák vannak, az nem lehet olyat találni a világon, tehát úgy értem, hogy a földbolygón nincs olyan, ami nincs eltörve, és nekem is van 2, és mind a 2 el van törve, úgyhogy ami fönn van az eBay-en, hogy gondoltam veszek újat, vagy nem újat, hát ugye másikat, mert új nincs, az mind ugyanolyan, mint ami nekem is van.
és egy dolog van még, a kipufogó, ugye. Ezt először még nem is néztem meg jól alaposan, mikor megvettem a motort, akkor még azt mondtam, hogy a kipufogó jó. De a kipufogó jó állapotban van. Hát, de igazából nem. De ezzel a mocival estek, és ez látszik a kipufogón is, és nem csak az esés, hanem amikor levettem és megtisztítottam, itt van luk, tehát lukas. Úgyhogy ezt majd kell vennem másikat, ezzel az a terv, hogy ha elkészül motor és kap műszakit, akkor elkezdem használni, megyek vele valamennyit, meglátom, hogy működik, hogy álltak össze a dolgok, lesznek-e valami gyermekbetegségek, meg egyéb ilyesmi, és hogyha megbízható, jól összeállt a gép, akkor kap egy vadonatúj kipufogót, mert az ilyen 400 font, 350-400 körül van. A rendszámtábla lesz az legutolsó, amit csináltatok, az lesz a pont, az in, hogyha minden más elkészül. Úgyhogy így áll most a motor, és a benzincsap következik. Kap egy kuplungbovdent, még ezt elfelejtettem mondani, ez egy vadonatúj, már megalajoztam, és be kell tennem, ugyanis ami most van fönn, az is új, de szerintem az a régi fajtához való, aminek ezen az oldalon van a kuplungnak a kiemelője, és ugyan jó lett, meg működik, így teljesen jó, kiemel, meg mit tudom én, de ahogy elmegy a bovden, ez a 2-es és a 3-as karbi közt megy le, oda, oda, és igen, talán itt látni is, és ezzel az van, hogy a gázbovden is pont ott megy le, és a karbinak ott van az a kis mechanizmusa, amit a gázbovden húz, és egy kicsit így összeér. Tehát nem veszélyes, tehát így működik, el lehetne használni, de kicsit összeér, ami nekem nem tetszik, úgyhogy vettem egy gyári teljes hosszúságú bovdent, amit mindjárt föl fogok tenni. Ott látható, hogy a kuplungbovden az, ugye ott megy a kuplungbovden, ez a vastag, és a gázkarnak ez látható, hogy nem is engedi vissza teljesen, úgyhogy ez ott nem jó semmiképp. Ugye itt most jön az új kuplungbovden, és nem találtam semmilyen gyári könyvben, meg sehol, hogy hol kell eljönnie. Úgyhogy végignéztem a fényképeket, amiket csináltam a szétszedéskor, és azt találtam, hogy itt megy az 1-es és a 2-es karbi közt le. Hát ugyanoda fogom tenni, ahol volt, tehát itt fogom, és ezt nem tudom megmutatni, mert 2 kéz kell hozzá, de majd meglátjátok. Na hát ilyen lett, nem tudom, hogy jól lett, de olyan, mint volt, pont úgy van, mint azelőtt. Itt is van egy kis, talán egy kicsit, ha benyomom, aha, itt nem ér hozzá a gázhoz, akkor, és hát most úgy van, mint mielőtt szétszedtem, mármint legelőször. Szép nagy ívbe tud fordulni, nincsenek éles kanyarok benne, úgyhogy jónak tűnik, megy fel a tankja. Még a gázbovdennel vagyok bajban, fölraktam nagy kapkodva, és ennek itt kéne elmenni belül, a villám belül, és most valamelyik végét le kéne szednem, ugye, de melyiket? Azt a végét úgy tudom leszedni, hogyha az egész karbit leveszem, azt pedig nem akarom, vagy innen kéne kifűzni a gázbovdent, én nem is tudom, szerintem ezt fogom szétszedni itt mindjárt, talán könnyebb, vagy nem tudom. Na, sikerült áthozni a gázbovdent itt a villa között, és úgy csináltam meg, hogy nőgyógyászati megoldással ott kifűztem, befűztem. Nem volt könnyű, elhihetitek, de működik. Ezen a motoron semmi nem volt olyan, hogy csak így fogom, leveszem és felrakom utána, tehát hogy bármi olyan alkatrész, amit le kellett vennem, azt mind fel is kellett újítanom. Talán az önindító volt az egyetlen, amit nem kellett szétszednem, de ugye az előző részben a kuplungot, meg minden ilyen dolgot, tehát lehetett látni, hogy amit levettem, féknyergetni, ilyesmi, az mind rossz volt. Ha kihúztam egy fékdugattyút, akkor az lukacsos volt a rozsdától. Tehát így minden rossz volt.
És nem volt ez másképp a benzincsappal sem. Vettem egy felújító készletet, most arra ugye nem csináltam videót, mert ha minden ilyen munkálatról külön videó lett volna, hosszabb lenne az egész, mint a Dallas. De évekig lenne adásban a GPZ felújítás videó. De az a lényeg, hogy vettem egy felújítókészletet, összeraktam egy benzincsapot, föltettem, és a múltkor, amikor beindítottam, és működött, hát úgy működött, hogy el se zárt. Mindegy, már nem tudtam várni tovább, és beindítottam, de aztán le kellett vennem, mert csöpögött, szivárgott, és áztatta a blokkot benzinnel, ami nem jó. Ezek olyan benzincsapok, hogy nem lehet elzárni, tehát van neki egy olyan állása, hogy on, amiben most van. Ez a normál állás, ezzel körülbelül idáig tudja lefogyasztani a benzint a tankba, és utána el kell tennem reserve a tartalékra, és azzal lejön a maradék, de akkor már nyilván tankolni kell, meg van még egy állás, ez, amiben teljesen átfolyik, tehát hogy ez úgy van, nem lehet elzárni a benzincsapot, hanem itt van egy ilyen kis cső, ami innen a szívósorról jön le, egy vákuumcső, ami, hogyha beindítom a motort, ugye egy állandó vákuum van, megszívja ezt, van benne egy membrán, és az kinyitja a szelepet, ami megnyitja a benzincsapot. Ha leállítom a motort, akkor ez a vákuum ez ugye megszűnik, és a benzincsap elzár. Ez ugyanígy van, hogyha esetleg mondjuk az ember elesik, és benn vagy az árokban, és hogyha leállt a motor, akkor benzin sem fog tovább jönni. Ennek ez az előnye. Talán ez volt a célja az egésznek. Szóval múltkor föltettem és szivárgott, és a benzin annyira alacsony viszkozitású, hogy nem tudtam eldönteni, nem tudtam megállapítani, hogy honnan jön, csak azt láttam, hogy bazdmeg, itt üvöltözés van, itt a gettó. Erről csinálok majd videót, hogy milyen állapotok vannak, bazdmeg, itt ez a gettó. Na mindegy. Hol tartottam? Ja, hogy így nem lehetett látni, hogy honnan jön a benzin, csak az, hogy így nedves így az egész, így nedves az alja, így folyamatosan nedves, meg így időnként csöpög. Úgyhogy hazavittem, és újból összeraktam egyet úgy, hogy megfújtam, meg tehát így ellenőriztem, hogy jó-e. Egy kicsit vastagabb tömítést tettem ide, és most fölteszem. Ide rézalátéteket tettem, mert itt a csavarfejnél is szivároghat, ugye ez a része, itt ez ugye benzinben áll, és itt a csavar mellett simán elfolyhat, és akkor ott az alátét kell, hogy tömítsen. Úgyhogy a rézalátét megy oda, és bízok benne, hogy jó lesz. Nyilván megint abba kellett hagynom, ezt nem lehet elviselni. Szóval hiába minden, megint folyik az Isten faszát. Komoly, nem is kicsit. Mi a picsa van itt? Te komolyan. Miért folyik? Istenem. Már olyan ideges voltam, hogy ha már benzinbe áll az egész, akkor már csak kéne egy gyufa, és a dolog megoldódik, de nem volt gyufám. Úgyhogy folytattam a munkálatokat, levettem a tankot, fejem fölé emeltem, és néztem, hogy honnan jön a benzin, mert a benzin olyan híg, hogy nem látod, hogy honnan folyik. Azt látod, hogy minden tiszta benzines, de nem látod, hogy honnan jön. Úgyhogy ki kell találnom, hogy honnan jön, és felfedeztem. Oké, megvan, hogy miért folyik a benzincsap. Nem a benzincsap folyik, hanem a tanklukas. Tehát ott azon a pici lukon folyik. Próbálom megmutatni. Aha, lehet látni. Ott folyik. Ez tök rossz nekem. Hát, ez nagyon rossz. Itt lukas a tank. Lukas a tank. Nem hiszem el. Szóval ott a luk. Ezen szivárgott, nem a benzincsap volt a hibás, hanem az ott. Hihetetlen. Nagyon pipa voltam, mert ezt a tankot vettem a bajai bontóból. Kb. A világon elérhető utolsó 90%-os
állapotú fényezésű tank volt, amit így meg lehetett venni, tehát ez nem lehet kapni. Tehát olyan tankot, ami vállalhatóan néz ki, nem lehet kapni. Nincs. És ez volt kb. Az utolsó a világon, amit én megvettem, és lukas. És nyilván, hogyha egy helyen, két helyen kilukadt, akkor nyilván, hogy hetek, hónapok kérdése, hogy máshol is ki fog lukadni. És úgy döntöttem, hogy mindenképp kell egy tank. Megvolt még az a tank, amivel a kavát vettem. Fönn volt az eBay-en, hogy hát, mert elég nagy helyet fog, nekem kell egy kacat. Én levettem az eBay-ről, hogy akkor én azt felújítom. Az lesz a kiindulási alap egy új, jó tankhoz. De az, hogy lássam, hogy néz ki maga a lemez, le kellett szedni az összes festéket, úgyhogy elvittem a tankot egy homokszóróhoz. Oda, ahol a hengert is csinálták. És így néz ki. Én nem tudom, hogy ez javítható-e, vagy érdemes ezzel foglalkoznom, de ha bármelyik másikat megveszem, ami az eBay-en fönn van, vagy bárhol máshol, és azt lehomokszórom, nem biztos, hogy azok bármivel is jobbak lennék. Hogyha van ötletetek, hogy ezt érdemes-e megcsináltatni, egyáltalán meg lehet-e csinálni szépen, akkor írjátok meg nekem kommentben, mert szeretnék egy jó tankot. Ezt a másikat meg beforrasztottam, tehát nem volt más választásom, fogtam egy pákát, és megcsináltam a tankot, lefújtam az alját, és most ez van fönn. Na, ez meg is van. Nem csöpög, nem folyik, és úgy látszik, hogy ez jó lett. Szerintem egy új tankot majd valahonnan be kell szereznem. Most már értem. A kezembe volt a benzincsap, és nem értettem, hogy ugye ez teljesen 90 fokba kifordul, ugye itt van nyitva, és hogy ez az állásban van egy ilyen ütköző ezen a csapon, és hogy miért nem fordul ki teljesen 90 fokba, és hát ezért, mert ütközne a tank alsó szélével. Oké, most már világos. De onnantól, hogy beindult, nem tudtam megállni, hogy ne menjek vele. Úgy mondtam, hogy igazából soha nem láttam magamat ezen rajta ülni, meg ilyesmi, de onnantól, hogy működött, járt a motor, hogy ilyesmi, muszáj volt fel elindulnom, úgyhogy így nézett ki az első menet. Így, hogy már nem csöpögött a benzin, működik a motor, ilyesmi, lehetett folytatni a munkát az ilyen kisebb dolgokkal, mint például az ilyen indexek, visszajelző lámpák, meg az első féket meg kellett még csinálnom. Most, hogy a vége felé közeledünk a munkálatoknak, már csak ilyen dolgok vannak, amiket meg kell oldanom, például ez a burkolat, amivel az a helyzet, hogy ugye 40 éves, és igazából nem ez volt fönn az én kavámon, hanem ez. Tehát ez így jött hozzám a motor, hogy ebből itt hiányzott. Hogy miért hiányzott? Szerintem estek vele, látszik a kipufogón például nyoma, meg ilyesmi, és valószínűleg az esés miatt ugye a kormánya, hogy becsukódott, ezt így kitörte, de hogyha nem emiatt van itt eltörve, hanem más miatt, az is teljesen mindegy, a lényeg az, hogy ez így használhatatlan. Úgyhogy néhány hónapja vettem egy doboz alkatrészt, és abban volt egy másik, aminek nagyon örültem, de az volt, hogy ahogy megnéztem, hogy ennek meg, ugye ez itt szép, mindkét oldala, de ennek még hiányzik itt a felfogatásnál ez a nyúlvány, ahol átmegy ez a csavar, amivel a villanyaghoz felfogatjuk. Most ezzel csak az a baj, hogy ez így nem jó, mert ahogy bárki gondolná, én is gondoltam, hogy hát teszek ide egy nagyobb alátétet, aztán ez valaki már megcsinálta előttem, látszik itt az alátétnek a nyoma, és föltesz egy alátétet, és egy hosszabb csavart, mert ez ugye süllyesztve van ott, és elkezded meghúzni, de hogyha hiányzik ez ugye egyben a távtartó is, tehát ez így felfekszik a villanyaknak az öntvényére, és ahogy ez így felfekszik, ez ott megáll, tehát majdnem így becuppan így a helyére, és hogyha ez nincs ott ez a kis nyúlvány, akkor ezt elkezded meghúzni, és akkor nem tudod, hogy már eléggé meghúztad-e, vagy még nem, és onnan tudod meg, hogy már meghúztad, hogy itt eltört valahonnan így a feszültség miatt.
És emiatt ez sem a legszebb, de nem volt jobb. Tehát újban nem lehet kapni. Nagyon sokáig nézegettem különböző külföldi weboldalakat, és újban nem lehet kapni. Mert úgy voltam vele, hogy hát mennyi nem lehet, az nagyon sok nem került olyan sokba, és mindenképpen, mert ez nagyon szem előtt van, ez alkatrész annyira szem előtt van, hát ebben vannak a visszajelző lámpák, tehát ez így benne van az ember látómezeibe, tehát ez ne legyen már csúnya. És újban nem lehet kapni, nem lehet, nincs sehol. És nézegettem eBay-en használtakat, és az a helyzet vele, hogy mindegyiknek hiányzik valamelyik felfogatása, hogy van olyan, mit tudom én, ami ecsettel vastagon át volt kenve, meg ki tudja, hogy mi volt a másik oldalon volt kitörve, mit tudom én, ahány van fönn, annyi különféle helyen vannak eltörve, tehát így nincs egyetlen épp ilyen elem sem. Úgyhogy azt gondoltam, hogy csinálok a kettőből egyet, ugyanis ugye műanyag hegesztésben már van tapasztalatom, nem mondom, hogy nagy tapasztalatom van benne, de egyszer már csináltam, ugye, hogy ha nézted a videókat, akkor a Robinnak a fűtésdobozát csináltam, úgyhogy kettőből egyet, és az egész jó lett. Tehát jó lett alatt azt értem, hogy nem volt feltűnő, most nem mondom, hogy így, ha közel hajolták, akkor nem lehetett látni, de hogy fölnyitottam a motorháztetőt, így nem az volt az első, amit megláttál, hogy ez ott hegesztve van, és igaziból nem lett, tehát jó lett, a mai napig is működik vele. És gondoltam, hogy akkor ezt is meghegeztem, úgyhogy fogtam és kivágtam itt az egyik felfogatást, ugyanis ez, amivel az én kavám jött, aminek hiányzik itt ez a sarka, ebbe a felfogatások bezzeg tökéletesek voltak. Mind a kettő hibátlan. Úgyhogy az egyiket kivágtam innen, azzal a szándékkal, hogy ezt én ide majd így behegeztem, tehát hogy itt kifúrom neki, itt eldolgozom ezt a felületet, meg ezt is itt leszedem, ami nem kell, és akkor epoxi gyantával vagy hegesztéssel szépen megoldom, de hát mákom volt, mert a napokban fölbukkant az eBay-en egy példány, ez olyan friss, ezt ma bontottam ki a dobozból, úgy be volt csomagolva, hogy azon gondolkodtam, hogy nem tudom, 20 percig bontottam a dobozt. Úgy be volt csomagolva, hogyha mit én, az oroszok ledobják az atomot, minden elpusztul, minden hamuvá válik, és akkor előjössz így a nukleáris télben, elkezdesz így kutatni így a hamuba, hogy hát ha van valami ami így megmaradt, és így a hamuba így megtalálod azt a dobozt, amiben ez be volt csomagolva, teljesen ép állapotban. Tehát ez úgy be volt csomagolva, tényleg atomvillanás után az lett volna az utolsó dolog, ami még a Földön még így egyben van. Mindegy, kicsomagoltam, úgyhogy így néz ki. Most amit itt látunk, tehát itt nincs nagyon megkopva, megvan az egész kopott, jó, hát 40 éves. Szívja a napfény, meg minden. De annyira nincs is kifakóva, mint a másik kettő, és a kulcs sem koptatta itt meg. Ugye látható, ugye itt van a kulcsot ide dugott be, és a kulcscsomó itt szánkázik menet közben, és ez mindegyiket így elkoptatja valahogy. Szóval ez van, ami jött, így nem mostam még el meg semmi, ez így, ahogy kicsomagoltam a dobozba. Így a felfogatások is teljesen jók, nem hiányzik belőle semmi, egy kicsit karcos, meg ilyenek. Úgyhogy az van, hogy ezt most megtakarítom, és megnézzük, hogy mit tudok belőle kihozni. Na, ez is megjött. Egy kicsit másabb, mint az előző. Ez volt fönt, ez a sima, egyszerű ilyen matrica. Ez viszont dombornyomot. Van benne egy kis vetemedés, hogy kiegyengetem. Mert kiegyensedik a helyén. De kicsit jobban néz ki, mint az előző. Semmi nem kellett hozzá. Egyszerűen fölmentem az eBay-re, és csomó eladó közül lehet választani, kiválasztottam egyet, begépeltem a rendszámot, lenyomtam a kifizet gombot, és most itt van a postán, semmi papír nem kellett, se törzskönyv, vagy se forgalmi, vagy semmi nem kellett hozzá, csak be kellett gépelnem, hogy ilyen könnyű hamisítani is, de ez nekem
teljesen legális most. Ebben vajon mi lehet? Az indexek. Az első indexek pont ugyanolyan, mint a hátsó. A korai GPZ-ken, a H modellen például, ami nem volt elő, az a fejidom, azon 4 egyforma index van. És az enyémre elméletileg olyan kéne, ami ugye van ez a fejidom, és oda megy föl, oda fogja föl 2 csavar, de nekem nincs a fejidom, úgyhogy, és nem is lesz, úgyhogy én a korai változatét csinálom. Ez ugye nem gyári, mert az megfizethetetlen már, ha még van, hanem utángyártott, de legalább vadonatúj. Úgyhogy ezek mennek fel előre, tök jó, hogy megjött. Közben megjött a 2 féktárcsa. Ezt végére hagytam, különböző dobozokba jöttek, de ugyanaz van benne. Áttettem a 2-t egy dobozba. És amiért halogattam, mert én szerettem volna ilyet, aminek ez a mintája van, de nincs. És ez meg már, ezt meg megette a fene. Úgyhogy ebből vettem 2-t, és remélem, hogy jó is. Ez pont jónak tűnik. Mindjárt megkeresem, milyen nyomatékkal kell meghúzni. Aztán mehet fel, várjunk csak. De hát ez... Ez csak 3 csavar fogja meg. Mármint úgy értem, hogy ennek a luk kiosztása az nem enged 6 csavart, úgyhogy nem jó. Passza meg a kutya! Az Isten verje meg! Faszomat! Miután nem lett jó a tárcsa, egy újat kellett találnom, de a GPZ 550-hez vagy nincs, vagy nagyon sok pénzért van, mert ez egy elég népszerű modell még a mai napig, úgyhogy valami más kellett kitalálnom, és megnéztem az alkatrészkatalógust, és azt találtam, hogy ugyanez a féktárcsa, cikkszám, ez nem csak a GPZ 550-en van, hanem a, ha jól emlékszem, KLE 250-en, pont ugyanez a féktárcsa van, lehet, hogy csak egy, nem tudom pontosan, de pont ugyanez a cikkszám. És megnéztem az eBay-en, hogy van-e KLE 250 féktárcsa, és van egy csomó, tök olcsón, úgyhogy ezt megvettem 20 fontért, igazából ez jobb, mint ahogy kinéz most, mert ez most így van, ahogy leszették, ez egy bontott féktárcsa, de nincsen válla, tehát lehet, hogy így színes, meg minden, de így teljesen sima, úgyhogy ez jó lesz mindenféle beavatkozás nélkül. Ha egyetlen beavatkozást csinálok, beáztatom citromsavba, ahogy már szoktam, úgyhogy ez most így néz ki előtte, és mindjárt nézzük, hogy néz ki utána. Na hát szép lett. Jól néz ki.
azt megmondtam, hogy ez lesz a legutolsó dolog, amit megcsinálok, ha mindennel kész vagyok. Most már majdnem mindennel kész vagyok, úgyhogy úgy gondoltam, hogy fölteltem a rendszámot. Ugye most az van, hogy majdnem kész a motor, már közel ott vagyok, hogy megy vizsgázni, és van egy szakadt ülésem. És igazából tényleg hónapokkal, mert télen megcsinálhattam volna, vagy megcsináltathattam volna, valamiért nem tettem. Most nem ez a lényeg, hogy ezen bánkódjak, hogy miért nem csináltam meg korábban, akkor most kell megcsinálni. Kiindulásnak annyit tudok elmondani, hogy az eBay-en ilyen 50-70-80 fontért viszonylag jó állapotú üléseket lehet találni. Amivel ez egy gondom van, hogy most még jó állapotú, de az is közel 40 éves, ugyanazt az UV-fényt megkapta, ugyanazt a használatot, úgyhogy szerintem azokban nincs túl sok, tehát nem kell sokat várni, hogy ugyanígy nézzenek ki, mint ezek. Olyan megoldást kéne találni, ami viszonylag tartós. Elmentem egy kárpitoshoz, azt mondták, hogy semmi gond, megcsinálják, 250 font plusz anyag. De most ezzel szemben akkor ott van, hogy akkor lehet, hogy inkább megveszem 70-ért az eBay-est, mert 250 plusz anyag, és nem tudom, hogy az anyag az mennyi, most 50 vagy az is 250, de hát ez nagyon sok, ez vállalhatatlan nekem. Egy másik kárpitos mondott 150 plusz anyagot, és akkor ott abba hagytam ezt a vonalat, mert ez nem tudom, nem engedhetem meg magamnak. Úgyhogy találtam az eBay-en 25 fontért húzatot, ilyen vinil húzat, elméletileg azt írja, hogy semmit, csak egy cikkszám van a dobozon, de elméletileg ez GPZ 550A modell, ami az enyém. És ezt kell felhúzni. Meglátjuk, hogy megegyeznek-e a dimenziók. Most azt el kell mondanom, hogy én még ilyet soha nem csináltam. De nekem ez az első. Soha nem kárpitoztam még semmit. Úgyhogy fogalmam nincs, hogy ez hogy fog működni, hogy fog kinézni a dolog. Így elsőre így jólnak tűnik. Vagy nem is tudom. Lehet, hogy kicsit ezt simogatnom kell, hogy jó legyen. Mindegy, az a lényeg, hogy ez a kárpit ez ilyen tűzőkapcsokkal van föltéve. Tehát van egy műanyag alap, egy szivacs, és akkor ez a műbőr, ez ilyen sima ilyen kapcsokkal van fölrakva, és ilyen tűzőgépen meg van. Úgyhogy miért ne csináljam meg én magam. Úgyhogy most az a helyzet, hogy azon gondolkodom, hogy a régit leszedjem-e. Szerintem mindenképp le kéne, nem úgy kéne, hogy ráteszem, hanem ezt le kéne venni. És akkor ugyanezzel a módszerrel felrakni az újat. Nyilván ezt is a konyhába kell csinálni, hát hol máshol, nekem csak ez van. Meg itt a legkényelmesebb itthon, tényleg a lakásba dolgozni, ez a legjobb. Egy olyan műhely kéne nekem, ami egyben lakás. Vagy egy olyan lakás, ami egyben műhely, mondjuk az már megvan. Na nézzük, hogy mennyire vagyok jó kárpitos munkában. Megtisztítottam ezt a műanyagot, visszaragasztottam a szivacsot, és lehet, hogy hülyeség, és nem nekem kéne ezt csinálnom, hanem olyannak, aki ért hozzá. Soha nem csináltam még ilyet. Nem is láttam még ilyet, hogy valaki csinál, nem, hogy én nem csináltam, hanem
Nem is láttam még ilyen munkát, de szerintem nem lehet olyan bonyolult, mert most mi láttam, hogy volt összerakva, ilyen kapcsokkal. Most ugyanezt kell megcsinálnom. Valamiért a józanész az diktálja, hogy itt az elejétől kezdjem, hogy lesz ebből ülés, emberek. Úristen. És igazából nagyon nem tudom elrontani, mit tudok ezen elrontani, ha nem jó, kiszedem a kapcsokat. Na! Kész is! Ráülök, aztán kilógja magát. Na már majdnem jó. Egész jó. Azt látom, mivel nem csináltam még ilyet, így fogalmam sincs, hogy milyen erővel kell húzni ezt az anyagot, de azt tapasztalom, hogy sokkal nagyobb erővel kell megfeszíteni, mint amire én számítottam. Tehát egy kajakra meg kell tépni. Így. Na, kezd alakulni. Úgy látom, hogy előre meg hátrafele kell még ezt feszíteni. Nem biztos, hogy látszik a videón minden, a hátam meg a vállamtól, de nem is ez a lényeg, mert nem tőlem fogtok megtanulni kárpitozni, ez biztos. Na, kezd formát ölteni, nyilván itt még dolgoznom kell vele, itt feszíteni kell. Még nem az igazi. Itt még lehetne nyújtani. Kicsit pihenek, elfáradtak a kezeim, vagy az ujjaim, vagy mi. Na hát így néz ki, egy kis simogatás után. Itt lehet látni, hogy itt ez el van szabva. Tehát ez így jött, itt a szabással van gond. De most ez engem már így nem érdekel. Jó lesz ez így. Jó lesz az. És kihagytam a napon egy picit, hogy így nyúljon az anyag, meg így kifeszüljön. Még kicsit simogatom, hogy még feszesebb legyen. És akkor körbe kapcsolom itt végig, ahogy volt. Na hát megvan, kész van. Bekapcsoltam körbe, úgyhogy elvileg meg is van. Így néz ki. Úgyhogy innentől kárpitos munkákat vállalok. Bajban voltam vele, mert nem találtam sehol középsztenderdet, egyszerűen nincsen sehol. És most, és nincs is fönn a motoron, ugye egyet vettem, de az nem lett jó. Máshol meg nem találtam, egészen idáig, mert most találtam egyet, és ma hozta meg a postás. Úgyhogy itt van, elhoztam ide a porfestőhöz, ahol a vázat is csinálták. Kicsit elszoktam már az ilyen dzsúvás dolgok fogdosásától. Úgy látszik, hogy hegesztve van. Mindegy, ez az egy volt, ami találtam összesen 15 fontért, úgyhogy nem is volt sok. Az egyik első index fönt van, ugye mivel ez a lámpatartó ez nem gyári, így meg kell oldanom, hogy jó legyen. És akkor ott van még a csavarja, úgyhogy ki kellett vésnem belőle, hogy elférjen a csavar, de legalább ez megakadályozza, hogy el tudjon fordulni. Még a másik oldal meg kell csinálnom, plusz a kábelezés. Úgyhogy
közeledik a pillanat, hogy elkészül. Na hát így néz most ki, végül is ide már csak a fedelet kell föltenni, kész van az index. Nézzük meg, hogy működik-e, bekötöttem a kábeleket, és semmi. Semmi. Itt van az index relé. Ez csak két lábú, de itt 3 csatlakozó van, és ez határozottan ez volt így, mert hogy működött, és ez működött, mikor szétszedtem. Várjunk csak, mert ezt be lehet dugni 90 fokkal elforgatva is. Így, na nézzük. Kattog. Jó, működik. Ennyi volt. Ez volt a baja. Jó, index működik elő-hátul. Nagyon jó, nagyon jó. Már csak az első féket kell elégteleníteni, mert még mindig felkeményedik és fog, de még mindig koppanásig be tudom húzni, és ez nem jó. Mi legyen, kéne vinni, vizsgázni, de így nem lehet. A féket nem tudom lelégteleníteni, tehát egyszerűen akármennyit légtelenítem, koppanásig be tudom húzni a fékkar. Fog a fék, tehát megáll vele, pumpálásra fölkeményedik, fog, de akármennyit légtelenítem, nem keményedik fel teljesen. És olvastam egy jó tippet, hát jó tipp, azt mondja, meglátjuk, hogy jó-e, hogy behúzott fékkel be kell így gyorskötözőzni, vagy valamilyen módon behúzva tartani, és ez nyitva tartja ezt a szelepet, és itt ki tud levegőzni a fék folyadék elvileg. Hát meglátjuk, hogy milyen, így hagyom éjszakára. Hát így hagytam, és tócsa nincs alatta, úgyhogy úgy látszik, hogy a rendszer tömít, és meglátjuk, hogy mi van. Mi a lényeg ennek a megoldásnak? Azt lehet olvasni, hogy hát ez azért jó, mert hogy behúzod, ott nyitva hagyja így a szelepet a főfékhenger dugattyújának, és akkor a levegő szabadon ki tud jönni, ami alapból egy nagy fasság, mert ha itt a levegőnek bármilyen útja lenne ebből a rendszerből kifelé, ugye most a fékfolyadék nyomás alatt van a főfékhenger dugattyúja és a fék dugattyúk között, és ez egy teljesen zárt rendszer, legalábbis elméletileg, illetve hát a ideális esetben, és hogyha a levegőnek lenne hova mennie, akkor a fékfolyadéknak is lenne hova mennie, és a fékfolyadéknak, hogyha van hova mennie, akkor nem tudod felépíteni a féknyomást, azaz a fék nem működik. Tehát biztos, hogy ez nem ilyen módon működik. A másik lehetséges megoldás, lehetséges magyarázat, hogy van itt ez a banjo csavarnak hívják ezt a dolgot, már mutatok egyet. Tehát a banjo csavar az úgy működik, hogy itt meg van furva, meg itt, és akkor, hogy ott van egy ilyen mélyedés, így szabadon át tud menni a fékcsőnek ebbe a lukába a fékfolyadék. Na most itt tud a levegő beszorulni. Ugye az egész féknek ugye az lenne a dinamikája, és saját magát le tudná légteleníteni, ha nem lennének ilyen csapdák a levegőnek, mint például a banjo csavar, ugye, hogy a fékfolyadék lefele akar menni, a levegő pedig fölfele, és akkor, hogyha minden oké, akkor szépen ide feljön a főfékhengerhez, és itt távozik a légkörbe. Tehát az a lényeg, hogy ennél a megoldásnál az történik, illetve két elmélet is van,
És kíváncsi vagyok, hogy mi a véleményetek, ezt még le kell cserélnem, mi a véleményetek a dologról, hogy csinálta-e valaki, van-e valakinek tapasztalata, hogy ez vagy valaki, aki esetleg szakértője a dolognak, hogy ez hogy működik. Tehát az egyik magyarázat, hogy amikor benyomod, vagy behúzod a féket, akkor ez a levegő oda lejjebb megy, ugye ahogy azt egyébként is tenné, és azzal, hogy behúzva marad, ez a levegő utána ide visszajön. És amikor kiengeded a féket, most, hogy elvágom majd a húzószalagot, ez a levegő feljebb jön egyel, és innen meg már szépen fel tud jönni, fel tud szállni így a csövön. És ki tud jönni szépen a levegőbe. A másik lehetőség, ami kicsit aggasztóbb, hogy azzal, hogy nyomás alá helyezed a féket, a benne levő nagyobb buborékok beleoldódnak a fék folyadékba. Pontosan úgy, ahogy a szódászifonba, ahogy nyomás alá helyezel egy gázt, meg egy folyadékot, és a gáz beleoldódik szépen a folyadékba, és onnan nem is megy ki egy jó ideig, akkor fog kijönni, hogyha látod, mondjuk kinyitsz egy kólás üveget, hogy elkezd buborékozni, meg habzani, tehát hogy nyomás lecsökken, akkor kijön, illetve elkezded melegíteni, akkor szépen kijön. És állítólag a javulás, ami miatt felkeményedik a fék egy ilyen megoldás után, az igaziból azért van, mert ezek a nagy buborékok beleoldódnak a folyadékba, de megoldást meg nem jelent a dolog, mert ahogy elkezded használni, és felmelegszik a fék, meg tehát használat közben, ez a beleoldódott gáz szépen megint kicsapódik a folyadékból, és újból létrejönnek a buborékok. Igaziból nem jelent megoldást. Na mindegy, én kíváncsi vagyok, mert nekem valamilyen megoldás mindenképp kell, és már csak a csodában hiszek. Úgyhogy az a javaslat, hogy ezt most itt elvágom, szép lassan visszaengedem a féket, és úgy kell hagyni egy 20 percig kb. Mert annyi idő kell, hogy ezek a buborékok feljöjjenek majd onnan. Elvileg. Valamennyi levegő jön kifelé. Ugye ez elegendő ahhoz, hogy elég kemény legyen, azt én nem tudom megmondani, de lehet látni. Hagyom még állni egy picit. Na hát a húzószalagos megoldás nem hozta el a kívánt eredményt, jöttek ki buborékok meg minden, de nem volt érezhető javulás. Úgyhogy visszatértem a hagyományos módhoz, és most nem tudom eldönteni, már csinálom egy ideje, hogy most a fék kezd el keményedni, vagy a kezem kezd kikészülni. Annyit pumpáltam már, de jön. Lehet látni valamit, amit olyan habos lenne. Ja, mint a keményedne a fék, tényleg olyan. Holnap 9:30 vizsga, úgyhogy most előtte nap este van, vagy késő délután, úgyhogy most átnézem még, hogy minden jó-e, és akkor holnap megyek vizsgázni, az első dolgom, ha fölkelek. Ugye mit néznek egy vizsgán, egy módra? Lábtartókat, ezek megvannak, hátsó fék működik, első fék működik. Lehet, hogy ezen lehetne még pumpálni egy picit, de már nem tudom neki koppantani a markolatnak a fékkart, hát elég jó lett szerintem. Tehát fékek működnek, indul, megáll, és akkor minek kell még működni? A dudának mindenképpen. Jó, duda működik. Világítás. Azt mondja, hogy helyzetjelző. Elől. Helyzetjelző. Hátul, hoppá. Aha. Ezt majd meg kell majd néznem. És tompított. Működik. Távolsági működik. Index. Bal működik. Jobb működik. Egy dolog van, ami miatt aggódok, ez a warning light, egy figyelmeztető lámpa villog itt nekem. És ez azért van, mert hogyha itt ezen a kijelzőn, hogy bármilyen figyelmeztetés itt kigyullad,
mondjuk a kitámasztó, ha az olajszint alacsony, vagy az akku, akkor ez ott kigyullad vele együtt, és az olaj az oké, a kitámasztó az oké. Ugye becsuktam így, most ez el is tűnt onnan, de az akku hibát nem tudom onnan eltüntetni egyelőre, és elmondom, hogy miért. Az ennek az oka, nem vagyok ebben teljesen biztos, de ha jól olvastam a gépkönyvet, tehát itt van egy ilyen szonda, vagy nem tudom mi, próbnak írták, hogy szonda kb. Magyar jelentése, és ennek az volt a funkció, hogy lehet látni, hogy ez egy akku kupak nagyságú ilyen dugasz, tehát azokon az akukon, amelyiken ilyen kupakok vannak, ugye 6 kupak a 12 voltos aksin, ott nem tudom hanyadikba ezt be kellett dugni a kupak helyett, és az ott mérte a nem tudom, feszültséget, vagy a sav szint, nem tudom pontosan, hogy mit csinált, és ha az, hogy oké volt, akkor ez az akku hibalámpa eltűnt onnan, és ezzel együtt eltűnt a villogó lámpa is. Nos, ez, mint hogy ilyen kupakos akukat nem lehet már kapni, ezért ez a hiba fennáll. Most láttam különböző megoldásokat, hogy mit egy bizonyos értékű ellenállást forrasztottak ide, és akkor oda a 12 volthoz egy ellenállással, ami jó ötletnek tűnik. Másnál láttam egy olyat, hogy egy pici 6 voltos akut fogott ide, betett, a negatívot összekötötte ugye negatívval, a pozitívat meg ez a kis dugaszhoz kötötte, és akkor az a hibalámpa ugyanúgy eltűnt. Most tapasztalatból tudom, hogy kocsinál például egy check engine lámpa miatt simán megbukik az autó, és lehet, hogy itt is belekötnek, vagy én nem akarok magyarázkodni, meg semmi ilyesmi, úgyhogy most a vizsga idejére ezt az izzót kiszedem innen. És mondjuk ki lehet, hogy kiszedem végleg, mert mármint addig, amíg ezt meg nem oldom, mert nekem itt ne villogjon, és hogyha tehát jelentése meg úgy sincs, mert mindig villog, tehát úgyhogy egyszer csak azon kaptam magam, hogy ülök egy széken, és így nézegetem, és időnként fölállok, és így simogatom, meg minden. Aztán odébb teszem a széket, ott is ülök, onnan is nézegetem egy kicsit, meg ilyesmi. És ki kellett mondanom így magam, hogy elkészült. Tehát most nincs mit csinálnom. Minden meg van húzva, minden össze van rakva, minden működik. Kész van, mehet vizsgázni. Úgyhogy felhívtam egy ilyen vizsgáztatót, és bejelentettem a motort. Másnap 9-re kaptam időpontot, hajnali 9. Nekem nem könnyű ilyen korán fölkelnem, úgyhogy, de kénytelen voltam, és elvittem vizsgázni. Nem szoktam ilyen korán kelni, ezért tűnök ilyen álmosnak, de ma erőt vettem magamon, mert elhoztam vizsgázni a GPZ-t, és nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi lesz az eredmény, mert ugye hát jó, vagy megbukik, vagy átmegy, de ha megbukik, akkor miért igaziból minden jó kell, hogy legyen. És itt vagyok, ez egy ilyen motor kereskedés, meg szerviz. Mindjárt csinálok közelebbi fotókat, vagy felvételeket itt a gépekről, mert fantasztikus, nagyon jó. Ma, hogy itt megálltam, leálltam itt az ajtó előtt, és emberek így az üvegre tapadtak, mint az akváriumban azok a tapiharcsák, és így nézték a motort, itt egy emberrel most 20 percet beszélgettem meg, nagyon-nagyon, hogy mondjam, népszerű, tehát ahogy itt megálltam vele, meg amilyen állapotban van, így pillanatokat ide gyűltek az embert, nagy szám, tehát így látványosság, tehát így nem is számítottam rá, hogy egy ilyen öreg GPZ azt így az emberek így megnézik, és megnézik, motorosok így emlékeznek még ezekre az időkre, úgyhogy... Na, itt a papír, és ez átment a vizsgán, semmiféle beírás nem kaptam, semmilyen megjegyzés, semmi problémát nem találták, ide gyűltek az emberek, szerelő is azt mondta, hogy fantasztikus, gyönyörű, szép, mindenki le van nyűgözve ettől a motortól, és leginkább én, és most először fogok vele úgy menni, hogy legálisan. Úgyhogy még hazamegyek, befizetem az útadót, és el is megyek vele valahova, nem túl messzire, hát ha lerobbanok.
Úgyhogy ez a... Tessék, ott már valaki ugye fényképezés. Úgyhogy nagyon szuper. Ötszre! És Gábor elmegy egy friss műszak is géplézével. Úgyhogy levizsgázott. Kész vagyok. Én nem tudom, hogy most mi lesz, ugyanis elkezdem használni, megyek vele, nem tudom, hogy a fekete kavával mi legyen a vulkánnal, mert ugye az ideiglenes motornak szántam, amíg ez elkészül, de igazából egész jó. Egy gond van vele, és ha van ötletetek, vagy bármi, ami ebbe segít, akkor osztátok meg velem, mert nem tudom, hogy mi lehet vele a baj. A kuplung. Olyan a kuplung, hogy hidegen így összeragad. Tehát úgy csinálja, hogy mondjam, behúzom a kuplungot, és amíg nem adok egy gázfröccsöt, addig nem old szét. Vagy motorféknél ugyanez a helyzet, hogy elengedem a gáz, motorfékez, és behúzom a kuplungot, és még mindig motorfékez, és egy 2 másodperc múlva old szét a dolog. Vagy mit berakom egyesbe, és így elkezd kúszni, ahogy így össze van tapadva a kuplung, így mászik így a motor, és de ha adok egy gázfröccsöt, akkor így szétold, és utána jó. Melegen tökéletes, melegen semmi ilyesmi nincs vele. Azt gondoltam, biztos az olaj, biztos nem olyan olaj van benne, ami nedves kuplunghoz van kitalálva, meg ilyenek, úgyhogy vettem egy kanna motul olajat, külön ebbe a motorba valót, kicseréltem az olajat, pontosan ugyanolyan, mint előtte, úgyhogy nem tudom, hogy mi lehet, ha van ötletetek, segítsetek. De szóval nem tudom, hogy mi lesz a következő munka, mert most így nagyon örülök, hogy ettől megszabadultam, tehát hogy visszakapom a lakást, még így az életemet, meg ilyesmi, de jön a tél, és én tudom, hogy elkezdek unatkozni, és akkor valamit kell, amivel matatni tudok, úgyhogy biztos, hogy lesz valami meglepetés, de olyan meglepetés, még nekem is meglepetés. Én is úgy fog meglepődni majd, hogy mit vettem. Már megint. Szóval lesznek még videók, de még nem tudom, hogy mi lesz benne. Úgyhogy most nagyon boldog vagyok, és nagyon büszke vagyok magamra, megmondom őszintén, hogy én nem is gondoltam, hogy ez valaha elkészül. Én az ember vagyok, aki mindent elkezd, semmit nem fejez be, és ez egy olyan dolog volt most, talán az első olyan dolog az életemben, amit befejeztem. Tehát elkezdtem és befejeztem. Én nem is tudom, hogy ez hogy történt meg velem. De ennyi volt, mostantól elkezdem használni, még talán 1-2 hónapig lehet vele menni, most is esik az eső. Nem tudom, hogy pont a nyár végére készültem el vele. De mindegy, valami biztos, hogy lesz majd. Találkozunk legközelebb, sziasztok!